Köszöntöm a Kölcsér televízió nézőit. Februárban először jelentkezünk Sportszelet című műsorunkkal, amelyen megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményével foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. 170-en álltak rajtkőre a nyírbátori diákolimpiai döntőben. 3 pontos győzelmet aratott Debrecenben az NKS. Népszerűsíteni a sportágat a Megyei Kosárlabda Szövetség. A hónap műhelye címet kapta a Nyíregyházi Polgári Lövész Egyesület. A címvédő Nyír Gyulai nyerte a 3. Nyírerdő Kupa kispályás foci tornát. Világbajnokkal felálló ellenfelet vertek a nyíregyházi tekézők. 28 intézmény közel 170 tanulóját rajtkőre Nyírbátorban, ahol az úszó B kategóriás megyei diákolimpiai döntőjét rendezték meg. Az úszó megyei diákolimpia 2015-16-os tanévi B kategóriás 3., 4., illetve 5., 6. korcsoportjában 28 intézmény, 169 versenyzője, 258 nevezéssel regisztrált a mai versenyre. Kit nevezhettek? Hát minden olyan intézmény tanulói, aki az iskolai vagy a városi bajnokságot a megyében, településükön megnyerték, illetve első helyen végeztek. Akik szép eredménnyel végeznek most, hová juthatnak tovább, hol versenyezhetnek tovább? A megyei döntő győztesei az országos döntőbe kerülnek Miskolcra, a Kemény Dénes Városi Sport uszodába, március 19, illetve március 20-án. Milyen volt a szervezés, milyen volt az előkészület a versenyre? Hát az előkészület elég régen elkezdődött. 2011-ben, 4,5 évvel ezelőtt, az újjáalakult Megyei Úszószövetség létrehozott egy olyan versenysorozatot, aminek az a neve, hogy Szabolcs Tour. Ez annyit jelent, hogy azok a gyerekek, akik nem A-kategóriások, tehát nincsen Magyar Úszószövetség által kiadott engedélyük, ezek a B-kategóriás versenyző, az ő számukra hoztunk létre egy versenysorozatot a megyében, és ez egy tanévben szeptembertől májusig 8 helyszínen bonyolódik le. Első például Nyírbátorban, utána Ibrányban, Mátészalkán, Kisvárdán, Nyíregyháza, Sóstó természetesen, illetve szeretnénk a Csengeri úszodába is ilyen versenysorozatot állomáshelynek létrehozni. És tulajdonképpen a gyerekek létszáma azóta megduplázódott a diákolimpián, hiszen ezt a Szabolcs Tour versenyt azért is hoztuk létre, hogy azok a gyerekek, hogy nem akarnak olyan kiválóságok lenni, mint a úszóbajnokaink, de úszóbajnokok, a B kategóriába is olyan eredményt érjenek el, ami egy nagy élményhez, egy nagy sport úszó élményhez bátorítja őket. Rendkívül sok versenyző van, aki nagyon jó időket úszik, tulajdonképpen már A kategóriás szintet is úszik, úgyhogy ha a versenyzőnek az edzője úgy dönt, hogy ő már olyan eredményekkel büszkélkedik, az A kategóriába átkerül természetesen, és akkor a Magyar Úszószövetségnek a regisztrált versenyén is részt vehet. Az Egyesületnek milyen tervei vannak 2016-ra nézve, akár a sport utánpótlás nevelés, akár a diákok segítése kapcsán? Rengeteg tervünk van, hál' Istennek, és hogyha egyet ki kellene emelnem, akkor kiemelném azt, hogy a terveink között szerepel az, hogy megrendezzünk egy ilyen összemont labdajátékok döntőt, amely ebben az évben nem fog megvalósulni, de reméljük, hogy a jövő évben igen. És emellett természetesen azokat a megyei döntőket, amelyeket eredményesen vezettünk végig, azokat szeretnénk folytatni, és szeretnénk azért ezen túllépve valóban olyan sportolókat kinevelni, akik az országos döntőbe viszik Szabolcs-Szatmár-Bereg megye hírnevét, és reméljük, hogy olyan komoly eredményeket érnek el, mint például az úszók legutóbb az országos döntőbe Győrbe, ahonnan egy éremesővel tértek haza. Van-e kiemelten támogatott sportág, vagy hasonlóképpen szeretnék preferálni az összes sportágat, hiszen itt az utánpótlás nevelés kapcsán fontos, hogy mindenhol ott legyünk, ott legyen a megye. Mi nem szeretnénk kiemelni egy sportágat, se a diáksport kötelékein belül minden sportágat ugyanúgy szeretnénk támogatni és megteremteni a lehetőséget arra, hogy a sportolni vágyó gyerekek megtalálják a számításukat. Azt hiszem, hogy nekünk ez a feladatunk, illetve hogyha még valamit ki kellene emelnem, akkor kiemelném azt, hogy a fogyatékosokkal való együttműködést azt mindenképpen szeretnénk még szorosabbra fonni. Ennek ugye van már hagyománya, hiszen a megyei díjátadó gálán a fogyatékos sportolókat is szoktuk díjazni, és mi is meg vagyunk hívva az ő gálájukra, ami éppen most volt a tegnapi napon, úgyhogy ebben mindenképpen szeretnénk előrelépni, illetve szeretnénk további együttműködési megállapodásokat kötni megyebeli városokkal, megyei jogú várossal, Nyíregyházi Egyetemmel, ezek szerepelnek a terveink között, és bízunk benne, hogy ez segíti majd azt a célt, hogy a diáksport Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében ezen a megszokott nívón folyjon.
Győzelemmel kezdte az évet a nyíregyházi kosársuli Farkasinszky Gyuláni együttese Debrecenben lépett pályára, és a vendégek 66-63-ra verték riválisukat. Az a baj, hogy oda mentünk egy icike-picikét talán lezserebben, mint ahogy az kellett volna. Jött az ellenfél, minden ütközésből, minden kinti dobásból, bevallom ősesen, hogy az ilyet ritkán láttam, hogy akár a hátam mögül, füle mögül minden szituáció beeldobott labdát, utolsó másodperces dobásokat mindent bedobtak. Ehhez társult ugye egy igencsak agresszív, kemény védekezés, amit mi nem tudtunk teljes mértékben megoldani. Tehát amikor picit keményebben léptünk oda mi is, akkor azért már másként alakult a mérkőzés, tehát akkor ugye tudtunk valamilyen szinten partiban lenni az ellenféle. Hát 10 óra vezetett az ellenfél, tehát ezt bárhonnan is nézzük. Ez egy olyan rossz kezdés volt számunkra, amiben nagyon nehezen tudtunk kilábalni. Az első negyedből ugye nem is sikerült, tehát bementünk egy mínusz 8 ponttal az első negyed végén a második negyedhez. Ott azért meg sikerült megfordítanunk a mérkőzést, tehát már a fél időt plusz 3 ponttal kezdtük. Váltogattuk a védekezésünket, mint kiderült, pontosan az egy védekezési forma bizonyult a legjobbnak, amit mi nagyon-nagyon ritkán gyakorlunk kezdésen is meg mérkőzés. Is, mert hát a 2-3-as zónát azt, tehát a mi védekezésünknek nem igazán fekszik az. Ettől függetlenül most ez a 2-3-as zóna volt, azért valami szinten megállította a Debrecen. Elkövettem azt a hibát én személy szerint, hogy bíztam annyira a lányokban, hogy ugyanúgy emberfogással kezdtük a második félidőt. Ott volt 2-3 játékos, akit nem igazán tudtunk egy az egyben megtartani, és folyamatosan a hátsó sornak kellett besegítenie, ami egyértelmű oda vezetett, hogy vagy fautot ütöttünk, van, vagy aki ütesen maradt lent alapon, az meg tudta oldani. Tehát egy igencsak kaotikus állapotban játszottuk ezt a mérkőzést. Magam sem tudom, hogy ugye mi vezetett ide. Ettől függetlenül a végjátékra azért csak feljavultak a játékosaink, sikerült a védekezést valamilyen szinten úgy megoldanunk, hogy mindenkinek sikerült odaérni azokra a helyekre, ahol oda kellett érnie, és végre Karolina is fölvállalta azokat a helyzeteket, amiket föl kellett vállalnia. Ugye addig elsősorban a Dia volt az, aki hátán vitte a csapatot. Sajnos, ugye ez kevésnek bizonyult, és a végén, a végjátékban az Orsi is szinte minden egyes dobását bedobta. És a mérkőzést, amit megnyertünk, az elsősorban szerintem azzal nyertük meg, hogy borzasztó jól dobtuk a büntetőket. Tehát ilyen jól szerintem nagyon régen nem büntetőztünk. Tanúság. Kicsit komolyabban kell venni a mérkőzéseket, és hiába nyertél az előző fordulókban egy csapat ellen, akár 30-40 ponttal is, az nem jelenti azt, hogy idegenben ezeket a mérkőzéseket ugyanilyen lazán lehet venni. Tehát én azt hiszem, hogy minden tekintetben, tehát arra is jobban kell figyelnünk, hogy ne maradjon ki ilyen hosszú időszak tétmérkőzés nélkül, meg arra is, hogy valahol játékosok fejében igencsak rendet kell tenni ezeknek a mérkőzések előtt, hogy ez még egyszer ne forduljon elő velünk, mert ugye ez itt szerintem a legjobban ebben a mérkőzésben én bíztam talán a játékosaimban is a legjobban, ők kevésbé bíztak abban, hogy a végjátékban mégiscsak meg lehet ez a mérkőzés. Ennek egy szerencsé volt, meg egy jó volt ennek a mérkőzésnek, az, hogy megnyertük, semmi más egyéb. A játékosok és a csapatok létszámának növelése, a sportág népszerűsítése, valamint az infrastruktúra fejlesztése a célja a Megyei Kosárlabda Szövetségnek. A tervekről Balogh Béla elnökkel beszélgettünk. 2015-16-os szezonnak azzal nagyszerű tervvel indultunk, hogy minél több megyei csapatot integrálni a megyei bajnokságban. A B33-as bajnokságot azt tovább is generálni a csapatokat, a részvevő csapatok számát, illetve terveztük egy mobil eredményjelző beszerzését. Ez már megvalósult október-november hónapban. Ezeket a csapatok elvihetik a bajnokságban részvevő csapatok olyan helyekre, ahol ugye nyilván nincs eredményjelző, sem mobil, sem telepített. Ezeket kölcsön tudjuk nekik adni, térítésmentesen a különböző fordulókra, bajnokságok fordulóira. Ezen kívül elindított az Országos Szövetség, a Megyei Szövetség irányába egy olyan kezdeményezést, hogy a megyei sporteredmények, tehát a megyei mérkőzések eredményei felkerüljenek egy honlapra, ami egy megyei szövetség aloldala. Itt egyébként minden sportbarát, kosárlabda barát ugye érdeklődhet és tájékozódhat az aktuális eredményekről, a későbbi mérkőzésekről, valamint a megyei szövetség összetételéről, a különböző illetékes bizottságokról, amelyek szintén ősszel alakultak újjá, hiszen új ügyrendje van a megyei szövetségnek, és az új ügyrendnek megfelelően nyilván új albizottságok is alakultak. A megyei kosárlabda férfi felnőtt bajnokság
az elindult már novemberben. Egyelőre 6 csapat részvételével, de csatlakoznak már idén hozzá azok a fiatal junior csapatok, amelyek a Sportcentrum és a GKS csapatai, akik ugye egyéb mérkőzések, bajnokságok miatt, országos fordulók miatt nem tudtak csatlakozni, csak majd idén fognak a megyei férfi felnőtt bajnoksághoz. Ez nagyon fontos, hiszen itt már olyan tehetséges utánpótláskorú játékosok is részt vesznek, és felnőttekkel tapasztalt, olykor már NB1-et, NB2-t megjárt veteránokkal küzdhetnek, ami nyilván fejlődésüket elősegíti. Ezt követően még a B33 bajnokság is elindult országos szinten. Ebben a megyéből a tavalyi 19-el szemben idén 28 csapatot sikerült toborozni. Ez nagyon jó eredmény, és úgy látszik, hogy nagyon sikeresek is ezek a csapatok, hiszen a tavalyi év után most idén már Nyíregyházán lesz a regionális döntő, közel 40 csapat részvételével. A Megyei Diáksportszövetséggel és az MKOS-szel közösen a tavalyi év végén, ősszel a Sport legyen a tiéd program keretében több sportfelszerelést, sporteszközt sikerült kivinni a megye különböző településeire, itt Demecsertől Fejérgyarmaton át egészen Vásárosnaményig. Több település kapott palánkot, iskolába kosárlabdát, sportfelszereléseket, amit nyilván a megyei szövetség munkatársai vittek ki a Diáksportszövetség képviselőivel együtt, illetve ehhez csatlakoztak még fiatal utánpótláskorú játékosok, akik ott nyilván a kosárlabda szépségét próbálták bemutatni a jelenlévő gyerekeknek. Ezáltal is nyilván generálva azt, hogy egyre többen ismerkedjenek meg a kosárlabdával, és egyre többen forduljanak el nagyszerű sporták felé. De ugyanezt a célt szolgálja egyébként az a program, amelyet a MKOS elindított már több évvel ezelőtt, ez a Dobda kosárba program, ahol általános iskola első, másodikos, illetve harmadik, negyedik osztályos gyermekek ismerkedhetnek a kosárlabda szépségeivel. Ezt minden iskolában, a résztvevő iskolákban a pedagógusok közül egy testnevelő látja el, akikkel az utánpótlásra, megyei utánpótlás referens tartja a kapcsolatot. Nyilván ő segíti munkájukat, képzi őket, az MKOS-től sportfelszereléseket kapnak, labdát, illetve anyagi juttatást az edzők. Ezzel, ebben a programban közel 200 gyermek vesz most részt, és több megyei és településen, valamint Nyíregyházán lévő iskolák, pontosan 12 iskola, és ebből az iskolából közel 200 diák, aki a kosárlabda alapjait tanulja meg ezeken a foglalkozáson heti 1-2 alkalommal, majd ezt követően őket már különböző egyesületek, sportszervezetek igazolják, és később harmadik, negyedik osztály után ezekben tudnak tovább versenyezni. A TAO támogatás adta lehetőség, mennyi segít a kosárlabdának a megyében? Ebben a bajnoki évben közel 300 millió TAO támogatás, 300 millió forintnyi TAO támogatás érkezik a megyei kosárlabdával foglalkozó sportszervezetekhez, ami az MKOS segítségével jött létre. Nyilván az MKOS tavaly az új pályán stratégiának megfelelően egy együttműködési megállapodást is előkészített, amelyet a városi sportszervezetek például együttesen írtak alá. Ebben vállalták azt, hogy az általuk nevelt utánpótláskorú játékosok folyamatosan versenyeztetve vannak, amennyiben nem tudják versenyeztetni, ugye őket a fejlődésük érdekében továbbadják azon sportszervezeteknek, akik a különböző korosztályos bajnokságban indítanak csapatot, és egy ilyen együttműködési megállapodás az alapja, és az ebben foglaltak betartása az alapja annak, hogy az MKOS a TAO támogatást odaítélje ezen sportszervezeteknek. Ez úgy látszik, hogy működik, sokkal jobban és egységesen, sokkal jobban összekovácsolja a sportszervezeteket, egységesebbé teszi a működésüket, legalábbis itt most városi szinten. Nagyon népszerű sportágról van szó, hogy a megyében még mindig vannak fehér foltok, mit lehetne tenni azért, hogy ezek eltűnjenek, hiszen megfelelő méretű tornaterem szinte minden nagyobb városban, sőt kisebb településen van, így idézőjelben téve, hogy csak egy szakemberre lenne, egy lelke szakemberre lenne szükség.
Így van, ezt mi is tapasztaljuk évről évre, bár azért most már, ahogy mondtuk, hogy a Sport legyen a tiéd program keretében, ezért került a különböző vidéki települések iskoláiba több olyan sportszer átadva, amely a kosárlabdához köti majd a gyerekeket, ezzel is megismerkedhetnek, ugyanez a dobdakosárban program alapja is, hogy ezen sportággal megismerkedjenek ezek a diákok már elég korán, elsős-másodikos korukban. Ugyanakkor ösztönözni szeretnénk, és talán ez lehet a kulcsszó ebben az évben, és még április előtt a következő TAO pályázat beadási határidő lejárta előtt a feladat, hogy igenis pályázzanak a különböző sportszervezetek a megyében, vagy csináljanak olyan sportszervezetet, vagy csatlakozzanak olyan sportszervezethez, akik TAO pénzeket tudnak esetleg lehívni, és ezt követően a későbbiekben ezt erre a sportágra fordítani. Hiszen ebből, és ezt bizonyította most már Nyíregyházán több sportszervezet is, meg tudnak újítani olyan sportlétesítményeket, tornatermeket, csarnokot, ami, és meg tudnak építeni is akár, amely biztosítja a sportág jövőjét az adott körzetben, az adott településen és az adott sportszervezet utánpótláskorú versenyzőinek. Hosszú idő után ismét van férfi NB2-es csapata a megyének. Elképzelhető, hogy belátható, hogy belül, mint a férfi női szakákban felépül egy-egy teljes piramis? Igen, ezt itt az előbb a megyei bajnokságot kiemeltem, még oda azért hadd csatlakozzak vissza, hiszen az utánpótláskorú játékosok esetében elindul egy megyei bajnokság is, tehát az U11, U12 és remélhetőleg az U16-os korcsoportban is egy-egy megyei bajnokság, amelyet teljes egészében a megyei szövetség finanszíroz, csak úgy, mint ahogy a megyei, felnőtt megyei bajnokságot is. Az MB2-es csapat az már most több év után először tudtunk egy MB2-es csapatot indítani itt a megyében, ezt a Sunshine Nyikse tartja fent, és ők finanszírozzák TAO támogatás segítségével. Remélhetőleg sikerül felépíteni ezt a rendszert úgy, hogy adott esetben az NB1 A csoportos csapat a bajnokságban jó helytállva, bent maradva, alá egy NB1 B belátható időn belül, majd NB2-es csapatot is, hát ezt nagyon reméljük. A hónap műhelye címet kapta a decemberi eredményei alapján a Nyíregyházi Polgári Lövész Egyesület. Az elismerésre a legjobb utánpótlás nevelő műhelyek pályázhatnak. 2013-ban alapította meg a Magyar Olimpiai Bizottság, illetve az utánpótlás sport a Decathlon támogatásával, és minden hónapban az a műhely nyeri el, aki a legeredményesebb az utánpótlások területén. Egyrészt van egy kuratóriumi döntés, illetve a közönség is szavaz, hogy szerintük ki a legjobb, és mi a közönség szavazatot nyertük el. Milyen eredményeknek köszönhetően? A decemberi hónapunk az nagyon sikeres volt, hiszen először is a Heraklész döntőjén három fővel indultunk, ahol az első három helyezettbe két fő végzett, valamint a serdülő országos bajnokságon három arany, két ezüst, két bronz és egy negyedik helyen zárultunk. Ez azért nagyon fontos, mert hogy a 150 egyesületből mi lettünk az elsők a lövész egyesületek között. Nevesítsük is az érmeseket. Ott volt Vareha Attila, aki légpisztoly 40 lövésben ért el második helyezést, ifjú tehetségeink 20 lövésben Vaskó Fanni, Torkos Anetta, valamint Pál Panna együttesben, és hát természetesen a fiú csapat Kis Attila, Olá János és Vareha Attila összeállításban, a Heraklészban pedig természetesen a nagyobbak is részt vettek, Agárdi Vilmos és Vareha Attila személyében. A 2016-os esztendő még nemrég kezdődött el, de minden igaz, már ismét van mire büszkének lennie az egyesületnek. Igen, ez így van. Ebben a hónapban már két Európa-bajnokság válogatónk volt. Ugye februárban rendezik meg Győrben az Európa-bajnokságot, és nagyon nagy öröm számunkra, hogy egy fővel már biztosan részt veszünk, Agárdi Vilmos személyében. A másik főért, Vareha Attiláért még szurkolhatunk. Jövő héten kezdődik az országos bajnokság, nagyon kicsivel van lemaradva a harmadik helyért. Reméljük, hogy két fővel tudunk részt venni. Mennyien lőnek egyébként az egyesület színeiben? Milyen háttér, milyen munka áll e mögött az eredmény, vagy ezek mögött az eredmények mögött?
közel most nagyjából 100 fővel büszkélkedhetünk, ebből a fele utánpótláskorú. Nagyon sokat dolgozunk a gyerekekkel, általában heti 4 edzésük van, és 3 szakképzett edző foglalkozik velük, valamint hát természetesen mindezek mögött még fizikai edzések is állnak. Milyen 2016-os esztendő áll az említett versenyek mellett a Polgári Lövész Egyesület előtt? Mindenféleképpen lesz nemzetközi versenyünk, amelyet mi fogunk rendezni. Több országos bajnokságon szeretnénk részt venni, illetve az utánpótláshoz bekapcsolódni, és hát ami nagyon fontos, hogy a családi kupa sorozatunkat szeretnénk folytatni, ahol a kívülállók is meg tudnak ismerkedni magával a lövészettel, és a gyerekeknek a családtagjai tudnak csatlakozni. A címvédő nyírgyulai csapat nyerte a 3. Nyírerdő kupa teremlabdarúgó tornát, miután a döntőben 4-0-ra verte a Sényűt. A 3. helyet a Rakamat, a 4. pedig a Csenger szerezte meg. Kiválóan sikerült a 8-as döntő, rég volt ilyen, hosszú évek óta nem emlékszünk olyanra, hogy tényleg mindenki jól érezte magát, és hogy rendkívül sportszerű hangulatban zajlottak a mérkőzések. Ugye azért bármilyen tornáról beszélünk, legyen az kispályás, nagypályás, ott, ahol a végén már tét van, ahol már kiéleződnek, ugye helyezésért játszanak, ugye a torna győzelemért, ott azért mindig szokott lenni egy kis feszültség a levegőben, esetleg egy-egy kis kakaskodás. Hála jó Istennek most semmi nem volt, tehát semmi ilyen nem történt. Mondom még egyszer, tényleg nagyon sok emberrel beszéltünk erről, hosszú évek óta nem volt erre példa, hogy ennyire gördülékenyen, ennyire sportszerűen lemenjen az egész 8-as döntő, és nyugodtan mondhatom, hogy talán az egész Nyírerdő kupa. Ugye 38 csapattal indultunk, 3 vasárnapot jelentett ez a torna. Először 6 helyszínen játszottak a csapatok, onnan a legjobb 4 helyezett tovább jutott a középdöntőkbe. A középdöntőket 4 helyszínen rendeztük a következő vasárnap 24-én, és a 4 középdöntőből az első 2 helyezett jutott a 8-as döntőbe. A 8-as döntőben ugye vannak olyan csapatok, akik rendszeresen ott vannak, hogy tudjuk, hogy kispályán is nagyon jó futballoznak, emelkedik az a Nyírgyulaj, aki most harmadszor is megnyerte a 3. Nyírerdő kupát, ugye előtte Homa kupának neveztük, és a Homa kupát is megnyerte már egyszer a Nyírgyulaj csapata, tehát tényleg ők teremspecialisták, de ugyanúgy nagyon jók teremben a Gyulaháza csapata, a Fényes Litke csapata, a Sényő csapata, aki rendszeresen, vagy a Levelek csapata, aki rendszeresen ott van a végén ennek a tornának. Ilyenkor lehetőség van arra is, hogy csapat vezetőkkel, edzőkkel hosszabban beszélgessetek. Milyen tavaszi szezonra lehet számítani, gondolok itt a csapatok anyagi helyzetére, erősségére, mire lehet számítani? Az elmúlt évekhez képest én úgy gondolom és úgy látom, hogy most nem lesz akkor a játékos mozgás télen, mint eddig volt. Természetesen ez azokra a csapatokra azért ez nem igaz, akik esetleg a bennmaradásért küzdenek, vagy esetleg a feljutásért szeretnének harcolni. Ők mindenféleképpen azért, ahogy eddig is próbálnak most egy picit alakítani a játékos keretüken. De mondom így, ahogy a csapatvezetőkkel beszélgettünk, nagyon sok csapatnál szinte nem lesz játékos mozgás, vagy tényleg minimális játékos mozgás lesz. Ami pedig a tavaszi szezont illeti, hát nagyon bízunk benne mindannyian, hogy ez a remek, olykor tavaszias időjárás megmarad, és akkor a február utolsó hétvégén el tudjuk kezdeni a bajnokságot. Ugye azt tudni kell, hogy a megye egyes bajnokok rájátszása miatt június első hétvégén be kell fejezni a megye egyes osztályt. Tehát ha esetleg tolódna a tavaszi kezdés, mert végis olyan viszmajor helyzet alakul ki, hogy annyira havazás lesz, vagy olyan mértékű eső, hogy a pályák alkalmatlanak lesznek, akkor a megye első osztályban mindenféleképpen be kell majd pótolni a 16. fordulót hétköznap, hiszen kötelezőek vagyunk befejezni június 3-án, 4-én ezt a bajnokságot. A megyei igazgatóság által szervezett kispályás torna befejeződött, viszont gyakorlatilag most kezdődött el a nagypályás felkészülési torna Nyírbátorban. Hogyan, milyen volt az első nap, vagy milyenek voltak az első napok? Így van, múlt héten pénteken kezdődött el a nyírbátori műfős nagypályás tornánk, ezt már 4. alkalommal írtuk ki. Ezúttal 15 csapatra, 3 csoportba osztottuk őket, még az erősségük alapján, mondom, az elmúlt évek tapasztalatait felhasználva. Én úgy gondolom, hogy az első forduló után kijelentettem azt, hogy ez jó megoldás volt, hiszen nincsen két osztálybeli különbség egy csapat között, így tényleg kiki meccseket láthatunk és játszhatnak a csapatok, szoros eredmények is születtek. Ami különösen jó volt péntek és szombati napon, hogy a nagypályán is nagyon sportszerű volt a hangulat. 8 mérkőzésen összesen 11 darab sárga lapot osztottak ki a játékvezetők. Ez azért különösen kevés, mert átlagosan, hogyha megnézzük egy megye 1-es, megye 2-es bajnoki fordulót, átlagosan 4-5-6 sárga lapot szoktak kiosztani meccsenként. Tehát ehhez képest 1,3 sárga lap mérkőzésenként az nagyon kevés. Szerencsére sérülés nem történt. Egy picit beárnyékolta a kezdőnapot a köd, ugyanis pénteken az első két mérkőzésen hát leszállt a köd, mit nem mondjunk. A pálya talaja az kifogástalan volt, de azért a látási viszonyok, főleg a pénteki második mérkőzésen azért hagytak kivenni valót maga után, tehát ott a játékosoknak a köddel is meg kellett küzdeni, de szerencsére szombatra felszállt a köd. Bízunk benne, hogy ez a következő napokban is úgy lesz, hogy teljesen jó időjárási körülmények között tudnak majd felkészülni a csapatok. Az viszont szerintem a csapat
csapatok érdekét szolgálja, nem január elején kezdtünk, nem mínusz 10 fokba kell játszaniuk, hanem tényleg ilyen plusz 3-4-5 fokban tudnak megfelelő körülmények között felkészülni a tavaszi folytatásra. Bravúros győzelmet aratott a Szuperligában a Nyíregyházi Teke Klub együttese. Az NTK a világbajnok Kakuk Leventével érkező győrt fogadta, és a vendégek 5-3-as vereséggel távoztak a stadion Teke csarnokából. A forduló egyik legnagyobb meglepetését szállítottuk azáltal, hogy ezt a győrt is sikerült most megverni hazai pályánkon, és nem is akárhogy. A mérkőzésen már a felírásnál tudtuk jól, hogy a Kakuk Leventét mindenképpen a Szlovenszki Tibornak el kell kerülnie, tehát nem szerettünk volna kockáztatni azáltal, hogy vélhetően a friss világbajnokkal szemben Tibi alul marad, mert mindenképpen egy reményeinkben az volt, hogy egy 4-4-es döntetlen talán ki tudunk csikarni ebből a mérkőzésből, abban az esetben, hogyha jól sikerül a feliratkozás, illetve természetesen mi jól játszunk hazai pályán, és ezért is a kedvező játékos edző úgy döntött, hogy cseresorba rakta le a Szlovenszki Tibort is, illetve a Ráski Jánost, és megvártuk, hogy a vendégek iratkozzanak fel, azt lehet mondani, hogy két távol maradó játékosunkra, gondolok itt a Szegő Leventére, illetve a Kósa Pista bácsira, be is jött ez a húzásunk, így a feliratkozások után már rögtön tudtuk, hogy Tibi hiába az 1-es-2-esen szokott kezdeni, most először a 3-as pályás kezdést kellett választani ahhoz, hogy a világbajnok Kakuk Leventét elkerülje, míg mellette a Ráski Jánosnak többszörös világbajnok jutott, és azért hozzáteszem, hogy a Tibinek így sem volt könnyű dolga, mert a válogatott kerettag Batki Tamással kellett megmérkőzni, és telibe sokszor lemaradt Tibi, viszont tarolásban folyamatosan feljött, és nagy meglepetésen 4-0 arányban sikerült legyőzni a Batki Tomit. Mellette a Ráski Janinak csak tartania tudta magát a világbajnokhoz képest, de hát természetesen azért óriási volt a két játékos között a tudásbeli kontraszt. Azonban így sem panaszkodhatunk, mert 1-1-jel kezdhettük a mérkőzést, és közel 80 fás hátrányunk volt, de így már tudtuk jól, hogy a középső sorra hárul majd az a feladat, hogy fontos két pontot gyűjtsük be. Úgy gondoljuk, hogy a vendégek rosszul taktikáztak a középső sorunkra vonatkozóan, és szerencsére a Magyarorsi Péter, illetve jó magam is begyűjtöttük a fontos csapatpontot. Péter 0-2-es állásból kellett felállnia, úgyhogy ez mindenképpen egy nagy bravúr volt részéről, és ekkor már látszódott az, hogy mivel a Haker Dezsőre vélhetően a gyengébbik győri játékost írták, hogy ott sikerülhet megcsinálni a fontos csapatpontot, és azáltal már a 4-4-es döntetlent is nagy bravúrként élhettük meg. Mellette a Kastura Zsoltnak egy korábbi válogatott játékos a Petekettő Laci jutott, aminél úgy gondoltuk, hogy Zsoltnak nagyon kevés esélye van, és ezért mindenképpen a Dezső játékára koncentrált a közönség is. Viszont egy nagy meglepetésre a Kastora Zsolti rosszul kezdett, azonban fél időre már átvette a vezetést fában, és a harmadik szettenben meg olyan jól teljesített, míg az ellenfelét teljesen azt lehet mondani, letaglózta, hogy már 27 fával vezetett Zsolti, és látszódott, hogy nála is meg lehet a pont, míg mellette a Haker Dezsőnek is érett a csapatpontja. A csapatfába volt már csak kérdés, azt lehet mondani az utolsó tarolásra fordulva, hogy hova fog billenni, hogy esetleg egy 7-1-es győzelmet sikerül meglepetésre aratnunk, vagy még esetleg meg tudják fordítani a vendégek a párharcokat, de látszódott, hogy nem tudják faragni a hátrányukat oly mértékben, hogy ne legyen meg az 5 meglepetés nyíregyházi csapatpont, és ismét előfordult az, mint annak idején több mint 10 évvel ezelőtt a Vízművek otthonában, hogy hiába ütöttünk kevesebb csapatfát, ugyanis 3 fával alul maradtunk a győriekkel szemben, azonban mivel több csapatpontot, egyéni pontot szereztünk, így 5-3 arányban sikerült diadalmaskodni, és azt lehet mondani, hogy a Nyíregyházi Teke Klub egyik legnagyobb sikerét értük el ezáltal. A hétvégén egy újabb élcsapathoz, a Répcelakhoz utazik a NTK, milyen esélyekkel, reményekkel? Répcelakon azt lehet mondani, hogy még egy szegedi gárda sem mehet biztosra. Nagyon nagy mérkőzéseket szoktak az élcsapatok is játszani, és hozzáteszem, hogy a Répcelak most hétvégén Bajnokok Ligája fordulóban győzelemmel diadalmaskodott, így mindenképpen náluk egy olyan
felfogás van, hogy csak is minél nagyobb arányú hazai győzelem lehet, biztos, hogy a legjobb csapattal fognak kiállni, de mi úgy gondoljuk, hogy mint ahogy a Győr ellen is, nem feltett kézzel, de nyugodt játékkal, amit tudunk, játszunk, hogyha netán nagy arányba kikapunk, akkor sem éri szó a ház elejét, de biztos vagyok benne, hogy megpróbálunk valami meglepetés szettpontokat szerezni, mert egy Répszalak otthonában már az egyéni egy-két begyűjtött csapatpont is nagy meglepetés lesz, meg azt lehet mondani, hogy ha netán jól sikerül a játékunk, és tényleg a Fortuna is velünk lesz, akár egy döntetlent is ki tudunk csikarni, de hát azt lehet mondani, hogy ez már óriási bravúr lenne, és már a győri pontszerzésünkre is sokan felkapták a fejüket, de hogyha a Répszalakon sikerülne pontot szerezni, ami hozzáteszem, hogy az élcsapatok közül talán csak a Szegednek sikerült a tavalyi szezonban, akkor úgy gondolom, hogy ezt a nyíregyházi csapatot mindenképpen egy erős gárdának tekinthetik majd ezután is. Ennyi fért a mai sportszeletben, köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva, viszontlátásra!